Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Még egyszer köszönöm, hogy elfogadták a meghívásomat, és részt vesznek velem egy parancsnoki ellenőrzésen, egy olyan szemlén, amelyet egy hónappal ezelőtt kapott feladat előkészítése, a végrehajtás utolsó fázisában megszemlélem azt, hogy a katonák hogy állnak egy olyan kiemelt feladatra, mint annak a 123 településnek és mintegy 340 000 embernek egészséges ivóvízzel történő ellátása, amelyet január 1-től a Magyar Honvédség fog végrehajtani. Mint ahogy az ünnepek alatt is, a kiadott sajtóközleményünkben is tudomást szerezhettek róla, a Magyar Honvédség azon településeknél, amelyek ivóvíz ellátása jelen pillanatban még arzén szintét tekintve jóval az Európai Uniós elvárt szint fölött van, a Magyar Honvédség került bevonásra mindaddig, amíg azok a hosszú távú megoldás jelentő szűrő berendezések az adott településekre, kihelyezésekre nem kerülnek. Ez várhatóan az év első harmadában megkezdődik, és amelyik településen így már megoldottá válik az egészséges ivóvízzel való ellátása a lakosságnak, onnantól kezdve mi a vízszállítási feladatunkat befejeztük. A Magyar Honvédség Összhadonai Parancsnokság parancsnoka vagyok, annak a szervezetnek a vezetője, amely a Magyar Honvédség harcoló, kiszolgáló és logisztikai csapatait foglalja magában. Így ebbe a feladatba bevont erőket a 22 alárendelt katonai alakulatból mintegy 8 katonai alakulat fogja biztosítani, 12 különböző katonai objektumból fogjuk ennek a 123 településnek az ivóvíz ellátását biztosítani. A települések listáját a Belügyminisztérium önkormányzati koordinációs irodája biztosította számunkra azon települések köréből, amelyeknél az ezzel kapcsolatos kormányzati projekt egy bizonyos szintet elért. Ezek a települések mintegy 11 megyében találhatók, és ennek megfelelően, mivel a mai nap is és holnap is folyik az adott önkormányzatokkal az egyeztetés a vízszállítás pontos helyére, időszakára vonatkozóan, ezek a települések száma még változhat. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Amikor a feladatot megkaptam, annak értelmezését és elemzését követően több mint 250 katonát jelöltem ki ennek a feladatnak a végrehajtására, mint ahogy említettem, 8 különböző katonai szervezettől. Tervezem még továbbá azt, hogy április hónaptól önkéntes műveleti tartalékos katonák is részt vesznek ebben a műveletben. Az adott településekre az átmeneti ivóvíz ellátást 3 különböző eszközzel tervezzük. Az első ilyen eszköz, ezek a víz után futó járművek, amelyek ott tőlem balra láthatók, egy teherautó és mögötte egy ivóvíz feliratú utánfutó, amelyet lajtoskocsinak, helytelenül lajtoskocsinak neveztek. A logisztikusaim az infarktus közeli állapotba kerültek. Hivatalos szakzsargon szerint ezek víz után futók, mi csak vízufóknak nevezzük őket a könnyebb érthetőség keretében. Ezek 1 köbméteres utánfutók. Ebbe a műveletben január 1-től 95 ilyen gépjármű szerelvény indul el különböző településekre, illetve 18 olyan 8 köbméteres vízszállító teherautó, amit mögöttem látható. Illetve amiért ma itt vagyok és itt kezdtem a szemlémet, ezek a konténerek itt mögöttem, ez a 4 különböző konténer, amely víztisztító és csomagoló konténerek. Ezek azok a konténerek, amelyek teljes mértékben magyar agy szülte, magyar gyártmányú, magyar találmány, amelyekkel már NATO gyakorlatokon is részt vettünk, illetve ezek elődjei, egy generációval korábbi technikai eszközök pedig Irakban, Al-Hillakban
a magyar kontingens vízellátását is biztosították. Most a feladatuk az lesz, hogy itt Csongrádon 4 ilyen csomagoló berendezéssel, ilyen csomagolt vízzel lássák el azokat az elsősorban nagy lélekszámú településeket, mint például Szentes, Hódmezővásárhely, Makó, Minszent, illetve Kalocsa ellátására is. Kalocsa vonzás körzetében Izsákra települt egy hasonló vízügyi objektumban egy ilyen csomagoló berendezés, és úgy gondoljuk, hogy a leggyorsabban, leghatékonyabban ezzel a módszerrel tudjuk ezeket a településeket ellátni. Tehát az érintett település lakói január 1-től ufókkal, vízszállító teherautókkal, illetve ilyen csomagos zacskós vizekkel fognak majd találkozni. Ezek pontos megjelenési helyét és idejét az általunk rögzített és kiosztásra kerülő lakossági tájékoztatókban fogják az érintettek megtudni, illetve a települések önkormányzatán keresztül fognak az információk eljutni még ez év végéig, azaz december 31-éig. Hadd jelentsem önöknek, hogy a feladatvételét követően megkezdődött ezeknek a vízszállító eszközöknek a hatósági ellenőrzése, mégpedig duplikálva. Először is a Honvéd Kórház közegészségügyi és járványügyi szolgálata, az ő eredményeik alapján pedig a helyi ANTS adja ki azt a hatósági tanúsítványt, amellyel ezek az eszközök minden bizonyosságot kizáróan ivóvíz szállítására és rövididejű tárolására alkalmassá válnak. Szeretném felhívni a figyelmét mindenkinek, és hát ezért is köszönöm, hogy ennyien megtiszteltek ma jelenlétükkel, hogy január 1-ére, amikor a feladatunkat megkezdjük, minden érintett lakos tudja, hogy honnan juthat vízhez, a katonák hol, a település melyik pontján és mennyi időre lesznek megtalálhatók és elérhetők. Ennek megfelelően, mivel ahogy említettem, ezek mind ANTS által vizsgált és akkreditált eszközből csak ivóvíz ellátására szolgáló feladat. Ennek megfelelően kérjük a tisztelt lakosságot, hogy ennek tovább szállítására, egyéni fogyasztására és olyan edényekkel, eszközökkel jöjjenek és jelenjenek meg, amely erre valóban alkalmas. Illetve annak érdekében, hogy szint megtalálják a katonákat az utánfutókkal, kérjük azt, hogy kísérjék figyelemmel a tájékoztatókat, illetve keressék meg az önkormányzatok lakóit. Ahogy említettem, a katonáim jelen pillanatban végzik az eszközöknek a kitelepítését, hiszen, ahogy említettem, több mint 250 katona vesz részt egy váltásban ebben a feladatban, mintegy 240 technikai eszközzel. Az ország összes pontjáról szinte minden egyes katonai szervezettől kerülnek katonák, eszközök áttelepítésre, átcsoportosításra, és ahhoz, hogy ezt végre tudják hajtani, ezt már az ünnepek előtt megkezdtük. Már a tegnapi nap folyamán mozogtak ezek az eszközök, mint a mögöttünk látható konténerek is már tegnap kerültek ide. December 31-én 12 órára rendeltem el a teljes készenlétet, amely azt jelenti, hogy a katonák laktanyákban töltik a szilvesztert, annak érdekében, hogy 1-én reggel 6 órakor meg tudják kezdeni a feladatot. Köszönöm megtisztelő figyelmüket!